Köszöntöm nézőinket, önök a Tolnatáj Televízió híradóját látják. Gulyás Anita vagyok, főbb témáink néhány mondatban. Itt az ideje a gumicserének. Baleset veszélyes fenthagyni a téli abroncsokat. Elkezdődött a motoros szezon. Óvatosságra int a rendőrség. 17 millió forintot lopott el, a pénzből aranyékszereket vett a nő. Tündérkert, Pajta Színház, irodalom. Szarvas József színművész vendégeskedett Dombóváron. Drága és balesetveszélyes is, ha a téli gumiabroncs nyári használatáról van szó. Költséges, hiszen jobban kopik, emellett kockázatos, mert nő a féktávolság. A szakemberek szerint célszerű mindig az évszaknak megfelelő kerekek felszerelése. A tavasz berobbanása pedig már indokoltá teszi a szervizek felkeresését. A jó idő beköszöntével egyre többen jelentkeznek be a tolnai Antal szervizbe, hogy leváltsák a téli gumikat és felrakassák a nyári garnitúrát. A tulajdonos szerint lényeges, hogy mindig az évszaknak megfelelő abroncsal legyen felszerelve az autó, hiszen kopott vagy sérült futófelület esetén nőhet a fékút távolsága, ami rendkívül veszélyes. És egy esetleges baleset jelentős kiadással járhat a tulajdonosnak. Ez egy nagyon gyorsan elkopó gumiköpeny, és ugye annak a meleg aszfalton sem megfelelő ugye a tapadása. Fékút távolság, baleset körülmények ugye egyre nagyobbak, úgyhogy ha valaki úgy tervezi, hogy lekoptatja esetleg még, mert van rajta minta, nem valami jó ötlet, mert ugye azok a köpenyek igazak, hogy lágyabb a keverékűek, de viszont mire már olyan minta vastagság, ha van rajta, vagy mélység, akkor már az is el van öregedve, és sehogyan sem lesz jó a tapadása. A gumik cseréjénél azonban még ne álljunk meg, ahogy a téli hidegre, úgy a meleg időre is fel kell készíteni a kocsit. A megfelelő ablakmosó folyadék, ami most már bogároldó, ugye nem jégmentesítő, és ez nagyon fontos, otthon is ugye mindenki tulajdonos fel tudja tölteni. Kis kiszerelésekbe ezek kaphatók, jól törőjön az ablak törlőgumi, ugye ne csak ottan legyezzen ugye a szélvédőn, hogy megfelelő láthatóság legyen. Ugye ebbe tartoznak még megfelelő a világítások, hát azért ellenőrizzék, mert ugye az esti sötétedés most már egy kicsit, ugye a netszer sokan autóznak még 5-6 óra, 7 óra, és ugye ez az átmeneti időszakban nem árt, hogyha a világítás is ugye megfelelő. Tehát aki eddig még nem jelentkezett be, az a napokban mindenképp keressen fel egy autószervizt, cseréltesse le az abroncsokat, tartsa be a szakemberek utasításait, hiszen nyakunkon a tavasz. Egy garnitúra ára egyébként átlagosan 80 és 130 ezer forint között mozog a piacon, gyártótól függően. A kormány kötelességének tartja az egyszülős családok hatékony támogatását, hiszen minden gyermek kincs, mondta a Kulturális és Innovációs Minisztérium családokért felelős államtitkára kedden az egyszülős családok napján. Hornung Ágnes kiemelte, fontos, hogy az egyszülős családok olyan segítséget kapjanak, amely könnyebbé teszi a mindennapjaikat. Ezért a kormány számos intézkedéssel segíti az egyszülős családokat. Az érintettek is igénybe vehetik a különböző családtámogatási formákat, így például a személyi jövedelemadóból és a társadalombiztosítási járulékból is érvényesíthető családi adókedvezményt, az otthonteremtési támogatásokat, továbbá emelt összegű családi pótlékban részesülnek, kedvezőbb feltételekkel lehetnek jogosultak a rendszeres gyermekvédelmi kedvezményekre, valamint az egyszülős családban nevelkedő gyermekek előnyt élveznek a bölcsödei felvételnél. Úgy berúgott egy férfi, hogy traktort lopott egy telephelyről, a hatalmas járművel próbált hazajutni. Amikor végül a rendőrök rátaláltak, azt mondta, nem emlékszik semmire. A 22 éves tolvajról kiderült, korábban dolgozott azon a telephelyen, ahonnan a munkagépet elvitte. A rendőröknek azt mondta, viszkizett előző éjszaka, majd mucsiból gyalog indult el Dúzs irányába. Arra viszont, hogy az úton mit tett, egyáltalán nem emlékszik. Az ittas traktor tolvaj ettől függetlenül hamarosan lopás miatt áll bíróság elé. A motoros szezon kezdetén az óvatosságra hívja fel a figyelmet a Tolna vármegyei rendőrfőkapitányság. Az országnak ezen a részén már két halálos baleset is történt néhány nap alatt kétkerekű járművel, pedig a passzív biztonsági eszközök használatával a tragédiák nagy része elkerülhető lenne. Ezt
Szalonpályán motoroztak a rendőrség erre kiképzett szakemberei, a felvételek frissek, az egyenruhások már felkészültek a tavaszi szezonra, elővették a gépeket, és folyamatosan az utakon lesznek. Akik egésznapos képzésen vettek részt, először motorjaikat szervizelték, majd egy motoros tampáján vettek részt és gyakoroltak, és ezt követően mentek csak ki a közutakra. Minden motorosnak, illetve közlekedőnek szeretnénk felhívni a figyelmét arra, hogy mindig a sebesség határok betartásával közlekedjenek, hiszen a bekövetkező balesetek nagy százaléka azért történik, mert a járművezetők nem tartják be a sebesség határokat. Gyakori baleseti ok motorok esetében az indexelés elhagyása, valamint az elsőbségadás elmulasztása is. Ezt mondja Komlosiné Kisanett. Emellett nagyon fontosak azok a védőfelszerelések, amelyek a gerincet, térdet, illetve a könyököket védik. Kérünk mindenkit, hogy ne rutinból közlekedjenek, a szabályokat tartsák be, hiszen mindenkit hazavárnak. Erre kérnek mindenki mást is, aki kétkerekű járművel tervezi a közutakat használni a következő hónapokban. Én nekem nem volt még gondom, hála a jó Istennek, sosem motorosra. Én is vigyáztam, óvatos voltam. Meg úgy láttam, hogy ők is, nem volt gondom. Nem mindenkinek jók, viszont a tapasztalatai a motoros szezonnal kapcsolatban. Az utcán megkérdezettek közül többen is arra panaszkodtak, a tavasz beálltával a járműveiket ismét elővevők gyakran nem közlekednek megfelelő körültekintéssel. Elég sok az ilyen, aki elég gyorsan közlekedik, meg ugye mostanában elég sok az ilyen baleset, és ha megnézzük, akkor ugye a motorosoknak a legtöbb része az ilyen magánykodik, ugye ezért van ilyen legtöbb baleset, de legjobban inkább arra figyeljenek a motorosok, hogy betartsák ugye az 50 kilométeres sebességkorlátozást, és a közúton is 90-nel menjenek, tehát ne 110-zel, meg 120-zel. A rendőrség szakértői azt mondják, a balesetek jelentős része elkerülhető lenne a mostaninál sokkal óvatosabb közlekedéssel. Csatlakozz elnevezéssel új országos rendőrségi kampány indult, amely a biztonsági öv fontosságára hívja fel a figyelmet, jelentette be az Országos Rendőrfőkapitányság közlekedés rendészeti főosztályának vezetője kedden. Oberling József azt mondta, 2030-ra felére, 2050-re pedig nullára szeretnék csökkenteni a közlekedési balesetben elhunyt áldozatok számát, ezért indították a figyelem felhívó kampányukat, amelyhez elsőként a gyermekkórházak csatlakoztak. A felmérések szerint az előülők 88%-a, a hátulülők 57%-a használja biztonsági övet, a gyerekeknek pedig csupán 60%-a utazik biztonságosan rögzített módon, ismertette az adatokat Oberling József. Március 21-e nem csak a meteorológiai tavasz első napja, de egyben a Down-szindróma világnapja is. Ez a világ leggyakrabban előforduló genetikai rendellenessége miatt kialakuló állapot. Az emberi sejtmagok 23 pár kromoszomát tartalmaznak, melynek felét az anyától, felét az apától kapjuk. Azonban vannak bizonyos számbeli eltérések, melyeket kromoszoma rendellenességnek neveznek. Az egyik ilyen a 21-es kromoszoma triszómiája, amely a Down-szindróma jellegzetességeinek kialakulásához vezet. Legjellegzetesebb jegyei a mandulavágású szemek, tenyéren végighúzódó mély barázda, alacsony testmagasság, csökkent izomtónus, de emellett számos kívülről nem látható probléma is gyakran felmerül, mint a szívfejlődési rendellenességek, cukorbetegség vagy a hormonális rendszer zavara. Az idei esztendő a válság állóság és a válság kezelés tesztje lesz, hiszen a folyamatosan jelentkező kihívásokra időben és hatásosan kell reagálni, ehhez pedig szükség van az ágazat minden szereplőjének tudására, akaratára és közös munkájára, jelentette ki az Agrárminisztérium parlamenti államtitkára kedden. Farkas Sándor elmondta, a magyar kormány tisztában van azzal a számos kihívással és váratlan nehézséggel, amely a mezőgazdaság szinte minden egyes ágazatát sújtotta az elmúlt időszakban. A finanszírozási helyzet javítása érdekében tett intézkedéseknek és az ágazat pénzügyi erősödésének is köszönhetően azonban a mezőgazdaság a tavalyi tragikus év után is talpon tudott maradni, állapította meg az államtitkár. Kiemelte, az Agrárminisztérium jövőképe az, hogy a gazdálkodás egy hosszú távon is jövedelmező és társadalmilag elismert foglalkozás, sőt, hivatás lehessen. Több mint 17 millió forintnyi készpénzt lopott el ismerősétől egy nő bátaszéken. A pénz jelentős részéből aranyékszereket vásárolt, viszont hamar lebukott, most másfél év börtön vár rá.
Rendőrségi fotókon az aranyékszerek és a rengeteg pénz, amit az asszony lopott el, egy férfi ismerősének a házába tört be bárt a széken. Az áldozat éjszaka a munkából hazaérve vette észre, hogy valaki több mint 17 millió forintot és eurót lopott el tőle. A rendőrök azonnal nyomozni kezdtek, ekkor került képbe a nő, aki korábban többször is járt az áldozat házában. Őt most ítélték el. A bíróság ezért 1 év 6 hónap börtönbüntetésre ítélte, és 2 évre eltiltotta a közügyek gyakorlásától is. A vádlott beismerte a bűnösségét a bíróság előtt a terhére rótt bűncselekményben. Hiába ismert be mindent a tolvaj, a bíró szerint így is indokolt volt a letöltendő börtönbüntetés. A bíróság ennek ellenére előéletére és a súlyosító körülményekre tekintette végrehajtandó szabadságvesztésre ítélte. Az ítélet nem emelkedett jogerőre, az ügyészség fellebbezést jelentett be a büntetés súlyosítása iránt, a vádlott és a védő pedig enyhítésért. Az ügy tehát egyelőre nem ért véget, a végleges ítéletet várhatóan a szekszárdi törvényszéken mondják majd ki. Országosan 1,8%-kal nőttek a lakásbérleti díjak februárban az egy hónappal korábbihoz viszonyítva. Éves összevetésben hazánkban 20%-os volt az áremelkedés, derült ki a Központi Statisztikai Hivatal lakbérindexéből. Az adatok szerint az előző hónaphoz mérten a lakbérek jobban nőttek a fogyasztói áraknál, így reálértéken számítva januárhoz képest kismértékű emelkedést mutattak. A járvány kitörése előtti szinttől, a 2020 januári csúcsértékektől viszont reálértéken a díjak országosan 13%-kal maradtak el. Szakértők szerint a minimálbér és a garantált bérminimum is jelentősen emelkedett januártól, ez pedig az átlagfizetéseket is feljebb húzta, amivel a lakásukat kiadó tulajdonosok is számoltak. Emellett a magas kamatok miatt a lakásvásárlást tervezők jelentős része még mindig kivár, akiknek pedig muszáj költözniük, azok közül sokan inkább bérelnek. Hozzátették, idén folytatódhat a lakbérek emelkedése, de ennek üteme várhatóan elmarad az infláció mértékétől. Teltházzal zajlott a Dombóvári Darts Egyesület idei első Open versenye, ahova ezúttal 48 nevező érkezett. A táblák előtt nagy volt az izgalom, de a versenyszellem mellett baráti beszélgetések is folytak a nap folyamán. Ezért is tartják jó dolognak az e fajta találkozókat, mert jó hangulatban hódolhatnak az imádott sportnak. A legtöbb 180 díjat Kádár Krisztián zsebelte be a maga 5 tökéletes körével. Őshonos fákból alakította ki ligetet Dombóváron. A projekt tavaly kezdődött, most pedig az ötletgazda, a Kossuth és Jászai Mari díjas színművész Szarvas József járt a városban. Stábunk természetesen a helyszínen volt. A tündérkert projekt célja, hogy az eltűnőben lévő régi gyümölcsfa fajtákat az utókor számára megmentsék. Az őshonos gyümölcsfák első otthona Szarvas József, Kossuth és Jászai Mari díjas színművész kezdeményezésére jött létre Viszákon. Azóta már Dombóváron is létesült tündérkert. Hárman, Ambrus Lajos író, Kovács Gyula, pomológus és erdész, és én, hogy úgy látom, hogy ez amit gondolat, startvonalra állt. Én nem mondom, hogy ez már az, de startvonalra állt. Mostantól kezdve el lehet gondolkozni azon például, hogy megvásároljuk ki a kamionban hurcolt hordott. Napfény soha nem látott kétféle almát, kétféle körtét, és megveszünk és megesszük. Ahelyett, hogy a kertjeinkben, ahol van hely, kiszedni az örök zöldet és helyett oda valami vadalajba oltott régi gyümölcsfajtát, ami engem is kiszolgál, a gyerekeimet is, még az unokámat is, de még az ükunokámat is kiszolgálja. Szarvas József, Hosszú Sándor Gergely és az Éles Simon Kertbarát Egyesület meghívására érkezett Dombóvárra, és a Tündérkert projektről, a Kaszás Attila Pajta Színházról, valamint színházról és irodalomról beszélgettek. Itt Dombóváron a Tündérkertet 2016-ban kezdtem el családommal, egy üresen álló telken gondolkoztunk, hogy hasznosítsuk, és arra jutottunk, hogy Porszombatról hozunk őshonos magyar gyümölcsfákat, és ezekkel a gyümölcsfákkal ültetjük be a területet, ezzel is azért a magyar ősi gyümölcsfajtákat megőrizve, illetve most már célom, hogy helyben is népszerűsítsük ezeket a fajta gyümölcsöket. A Kárpát-medencében már több mint 100 település gyűjti a környékre jellemző őshonos gyümölcsfákat. Regionális híreink következnek. Újra teljes nyitvatartás, ismét várják az ügyfeleket az ideglenesen bezárt kormányablakokban is.
Olcsóbbak lettek a tejtermékek. 30%-kal mérséklődött a sajtára. Elindult a szezon. Adózási szabályok a medvehagyma értékesítéséről. Országszerte 31 kormányablak és okmányiroda várja ismét teljes nyitvatartással az ügyfeleket. Március 20-ától Baranyában is valamennyi intézmény ajtaja nyitva áll. Az energiaárak miatt volt szükség ideglenes bezárásokra, azonban a tavaszi és időjárás már nem indokolja az intézkedés fenntartását. Ismét teljes nyitvatartással várja az ügyfeleket a legtöbb kormányablak hétfőtől. Az országban 31 kormányablak és okmányiroda március 20-ától, azaz hétfőtől, a hét minden napján nyitva tart. A baranyai intézmények között is akadt olyan, melyeket ideiglenesen be kellett zárni. A megemelkedett energiaárak miatt ugyanis takarékosságra kényszerültek a kormányhivatalok is. Bár ezen idő alatt is ugyanúgy kiszolgálták a lakosságot, mostantól újra a megszokott rendben várják az ügyfeleket valamennyi kormányablakban. Az uránvárosi kormányablakot a meglévő kettő működése mellett, valamint a siklósi járásban, a siklósi és a harkányi mellett most egy időre akkor a villányit tudtuk bezárni, és hát lassan itt a tavasz köszöntével mi is újra nyitjuk ezeket pontosan a mai nappal, úgyhogy ma már Pécsen minden kormányablakunk, így az uránvárosi, a kertvárosi és a Kossuth tér is elérhető, és speciálisan működtetünk ugye Pécsen egy gépjárműgyintézési pontot a vasútállomás mellett, úgyhogy mindenhol várjuk az ügyfeleket, és így igaz ez Villányba is, ahol az ország egyik legkisebb kormányablaka van. Amely intézmény egyébként egyfajta turisztikai látványosság is. Fontos, hogy az ügyfelek tájékozódjanak a nyitvatartási időről, mielőtt elindulnának ügyet intézni. Mostantól ugyanis országszerte, így Baranyában is péntekenként a megszokottnál egy órával előbb zárnak be a kormányablakok. A részletes időpontokat a kormányhivatal hivatalos és közösségi média oldalán találhatják meg az érdeklődők. Tovább mérséklődik az infláció hazánkban, csökken az üzemanyagok és egyes élelmiszerek ára is. Leginkább a tejtermékek lettek olcsóbbak, tavaly novemberhez képest átlagosan 30%-kal. Mennyit adhatok? Az akciósajtból vásárol Csordás Léla ebben a kaposvári kisboltban. Mint mondja, keresi az olcsóbb akciós termékeket, hiszen ezekkel sokat spórolhat. Most kocka vajat, margarint vásároltam, például sütéshez azt is többet, hiszen most akciósít. Én leginkább most a sajtot, a sajton vettem észre, az abszolút csökkenés, tehát hogy ez úgy gondolom, hogy nagyon, nagyon kedvező. Tehát abszolút felveszi a versenyt, sőt, alább is megy a multik árainál, úgyhogy most leginkább ezt vásárolom, és igazából viszonylag nagyobb mennyiségben. Az élelmiszerek esetében főként a tejtermékek árai kerülnek most kevesebbe. Novemberben például a sajt kilójáért 3900 forintot kellett fizetni ebben a kis üzletben, ma már jóval 3000 forint alatt van az ára. Alapvetőleg a tejtermékek árai csökkentek, legfőképpen a sajt, ami novemberhez képest most már több mint 30%-kal kedvezőbb áron tudunk kínálni a vevőinknek, és azért ez elég magas létszámot hozott a vásárlóink körében. Az olcsóbb árak pedig forgalom növekedéssel járnak, mondja az üzletvezető. Körülbelül december közepén tudtunk először egy ilyen 15-20%-os árcsökkenést produkálni a sajtban. Az ott nagyon meghozta azt, hogy egyre több vásárlónk lett, illetve ez meg is maradt azóta is, és azóta sokkal többször tudtunk még 5-10%-ot csökkenteni az árakon, és ez meglátszik igen a forgalmunkon is. A tejtermékeknél még a tejföl árának mérséklése is szembetűnő. Van, ahol 5%-kal is olcsóbb. A felvágottaknál az akciókkal is tudnak spórolni a vásárlók, akik számára további jó hír, hogy a pékároknál nem volt áremelés, így azokért sem kell most többet fizetni. Indul a medvehagyma szezon, ezért sokan keresik fel az erdőket, azonban nem mindenki ismeri a növény szedésére és értékesítésére vonatkozó szabályokat. Ezekről beszélt a NAV baranyai sajtóreferense, Barlai Krisztina, elmondta, egy nap maximum 2 kg szedhető fejenként az állami erdőkből. Külön szabályok vonatkoznak arra, ha felvásárlónak értékesítenek, és arra is, ha magánszemélynek.
A mecsek több pontján is látható már a medvehagyma, elindult a szezon. Fontos, hogy a növény gyűjtésére és értékesítésére szabályok vonatkoznak. Külön engedély nélkül nem védett, vagyis állami erdőben az egyéni szükségletet nem meghaladó mennyiségben szedhető a medvehagyma. Ez azt jelenti, hogy naponta 2 kg gyűjthető fejenként. Az ezt meghaladó mennyiséget csak az erdőgazdálkodó engedélyével lehet szedni. Ebben az esetben adózási kötelezettséggel jár a tevékenység. Hogyha felvásárlónak értékesíti ezt a mennyiséget, akkor a kapott bevételnek a 25%-a lesz az adó alapja, és ezután kell megfizetni a 15% személyi jövedelemadót. A felvásárló számolja ki ezt az összeget, le is vonja, és be is fizeti a Nemzeti Adóhivatal felé, tehát ezzel kapcsolatban az adózónak további teendője nincsen. A másik lehetőség, ha nem felvásárlónak szeretne értékesíteni az adózó. A másik lehetőség az adózás teljesítésére, hogyha nem felvásárlónak értékesíti az adózó a medvehagymát, akkor az önálló tevékenységre vonatkozó szabályokat kell figyelembe venni, és önállóan kell megállapítani az adókötelezettséget, ami 15% személyi jövedelemadó és 13% szociális hozzájárulási adó. A kötelezettségről önállóan kell bevallást benyújtani a tárgyévet követő év május 20-áig. Az ingó értékesítés és az önálló tevékenység szabályai a NAV honlapján olvashatók. Amennyiben az adózó őstermelőként vagy egyéni vállalkozóként gyűjti és értékesíti a medvehagymát, akkor a tevékenységre vonatkozó szabályok szerint kell meghatároznia az adókötelezettségét. További információk érhető a 1819-es infovonalon, vagy személyesen az ügyfélszolgálatokon. Végül mutatjuk újra röviden Tolna vármegye legfontosabb híreit. Itt az ideje a gumicserének, baleset veszélyes fenthagyni a téli abroncsokat. Elkezdődött a motoros szezon, óvatosságra int a rendőrség. 17 millió forintot lopott el, a pénzből aranyékszereket vett a nő. Tündérkert, Pajta Színház, irodalom, Szarvas József színművész vendégeskedett Dombóváron. Szerdán változó vastagságú felhőzet melletti napsütés valószínű. Jelentősebb légmozgás számottevő csapadék nem érkezik, de a keleti határvidéken elvétve nem kizárt jelentéktelen záporeső előfordulása. Emellett kellemesen enyhe tovább melegedő időre készülhetünk, a hőmérséklet eléri helyenként a 20 Celsius fokot is. Friss hírekkel legközelebb szerdán este jelentkezünk, addig is kövessék műsorainkat, illetve keressenek minket a Facebookon, ahol naponta friss hírekkel, érdekességekkel várjuk Önöket. Ha látnak valamit, ami Önök szerint figyelemre méltó, akkor azt osszák meg velünk, hogy másoknak is megmutathassuk. Mára köszönöm figyelmüket, viszontlátásra!